Köszöntöm nézőinket, a Sopron Televízió csütörtöki híradóját látják. Nézzük fontosabb híreinket. Elismerés. A tűzoltók és önkéntesek emberfeletti teljesítményét méltatták. Progress 2017. Alternatív és amatőr színtársulatok találkoznak Sopronban. Szüreti napok. Két színpadon is várják a programok a nagyközönséget a hétvégén. A tűzoltók emberfeletti helytállását ismerték el a Soproni Városházán. A katasztrófavédelmi szakemberek a fertőtavi üdülőtelepet érintő tűzvész során rendkívüli körülmények között dolgoztak, és mentettek meg 11 cölöpházat. Még július 28-án söpört végig a pusztító tűz az üdülőtelepen, a lángok megfékezésében 150 magyar és osztrák tűzoltó, illetve önkéntes vett részt. Tisztelettel köszöntöm az ausztriai és a magyar tűzoltókat. Sopron polgármesterének köszöntőjével kezdődött a tűzoltók munkáját elismerő ünnepség. Dr. Fodor Tamás felidézte, ő már egy órával a tűz keletkezése után kiért a helyszínre, ahol szörnyű látvány fogadta, amelyhez még csak hasonlót sem tapasztalt. Kiemelte, hogy az eddig példanélküli tűz a fertőpart olyan szegletén égett, amely nemzeti értékeket képvisel és az UNESCO világörökség része. Ennek a tűzesetnek a kapcsán, hiszen a határ mentén van, helyezkedik el a fertőnek ez a része, nem csak az magyar önkéntes tűzoltók és hivatásos tűzoltók, hanem az ausztriai önkéntesek is megjelentek és segítettek a tűzoltásban, és azt kell mondanom, hogy az ő segítségük óriási előrelépés volt a tekintetben, hogy nem égett le az összes ház, mert ez is bekövetkezhetett volna. A tűz nyilván nem ismer határokat, ezért azt gondolom, hogy jó érzés, hogy mi itt magyarok magunk mögött tudhatunk olyan osztrák tűzoltó barátokat, akik jönnek akkor, hogyha segítség kell, és természetesen ugyanez vonatkozik a magyar tűzoltókra, akkor mennek ők is, ha a másik oldalon ugyanilyen segítség kell. Sallai Péter, a Győr-Moson-Sopron megyei katasztrófavédelmi igazgatóság igazgatója elmondta, hogy ez a tűzeset a szokatlan szélirány miatt is roppant komoly kihívást jelentett kollégái számára. Azonban a hazai és külföldi önkéntes és hivatásos tűzoltók közötti kiváló kapcsolatnak köszönhetően így is sikerült megmenteni a cölöpházak többségét. Nagyon fontos volt, hogy az önkéntes tűzoltóink mind az osztrákokkal, mind pedig a hivatásosokkal nagyon jól tudtak együttműködni, és azt lehet mondani, hogy egy teljesen szokatlan szélirány kapcsán is hatékonyan tudtak beavatkozni, hiszen javarészét megmentették azoknak az értékeknek, ami, hogyha nem lett volna ez a hatékony beavatkozás, akkor egész biztos, hogy elpusztult volna. Azt is el lehet mondani, hogy ezek a beavatkozások valamilyen férle gyakorlatra visszatekintenek, hiszen nagyon jó a kapcsolat mind az önkéntesek, mind pedig a hivatásosok között, mind az Eisenstadt-i, mind pedig Burgenland más településein lévő tűzoltó egységek között. Dr. Fodor Tamás meghívta a rendezvényre a burgenlandi önkéntes tűzoltókat is, hogy megköszönje a segítségüket. Az eseményen Alois Kögl, a burgenlandi tartományi tűzoltóság parancsnoka is tiszteletét tette, aki szintén úgy tapasztalja, hogy a magyar és burgenlandi lánglovagok kapcsolata nagyon jó. Azt mondhatjuk, hogy a burgenlandi tűzoltóságok is még Magyarországon alakultak. Az együttműködés közöttünk ma is nagyon jó. 2003 óta közös EU-s projekteket is megvalósítottunk, ezek által pedig mindannyian folyamatosan fejlődünk Magyarországon és Ausztriában is. A hála jeléül számos környékbeli magyar és osztrák tűzoltóság vehetett át köszönő oklevelet dr. Fodor Tamástól és Dobson Tibortól, a Magyar Tűzoltó Szövetség elnökétől. A rendezvényen szó esett az augusztus 10-i viharról is, amely szintén rendkívül sok munkát adott a tűzoltóknak, ezért az esemény végén Sallai Péter dandártábornok emléklapot adott azoknak a lánglovagoknak, akik részt vettek a károk felszámolásában. Nemzetközi alternatív és amatőr színházi fesztivált rendeznek szeptember 20-ától Sopronban. A Progress 2017 nevet viselő 4 napos programsorozaton a magyar és külföldi társulatok mutatják be legjobb előadásaikat Sri Lankától Németországig. A szervezők célja a seregszemle meghonosítása városunkban.
A bibliai teremtés történetet mutatja be Almagránát című díjnyertes darabjában a Celldömölkis Holtis Lajos Színház társulata. A multikulturális elemekben és megoldásokban gazdag produkció nyitja majd szeptember 20-án a Progress Fesztivál Sopronban. Az amatőr és alternatív társulatok nemzetközi szemléjét 2 éve Pápán rendezték meg, idén pedig Sopronban talált otthonra a seregszemle. Ez a fesztivál gyakorlatilag az egyetlen nemzetközi fesztivál az amatőr színjátszók számára Magyarországon. Van egy messze múltba visszanyúló hagyománya. 72-től 2010-ig 2 évenként volt a Kazincbarcikai Nemzeti és Nemzetközi Amatőr Színjátszó Fesztivál. Ennek volt egy 4 éves szünete 2010 óta, és 2015-ben tudtuk Pápán folytatni egy megújulás szándékával, ezért lett a neve Progress. A fesztiválra közel 500 magyar és külföldi előadást neveztek a társulatok. A szakmai zsűri döntése nyomán többek közt Sri Lankáról, Németországból és Olaszországból is érkeznek produkciók Sopronba, amelyeket feliratozással láthat majd a közönség. Magyarországról díjnyertes bemutatók láthatók majd többek közt a Celldömölkis Holtis Színház, a Deszki Deszka Színház és az Inácsi KB35 társulat előadásában. Nagy különbség nemzetközi szinten, színházi minőségben nem igazán van a színházi előadások között, úgyhogy sok egyéb szempontot kellett érvényesíteni, Sopron közönsége felé fordulást, a fesztiválon való együttlét örömét, hogyan tudja egy csapat kiszolgálni. Ez természetesen egy előadásból nem látszik, de abból az attitűdből, habitusból, amivel az előadásban léteznek, azok az energiák, amiket megmozgatnak, abból mindenképpen lehet következtetni arra, hogy milyen mentalitású csoporttal van dolgunk. Sopron különleges fekvése a szervezők szerint jó lehetőség egy kultúraközi fesztivál meghonosítására. A fellépő csoportok tagjai a 4 napos fesztivál idején a városban tartózkodnak majd, szakmai és közösségi programokon is találkoznak majd egymással és a soproni közönséggel. Az amatőr színházi produkciók egyszerre tárnak fel nehéz vagy bonyolult morális problémákat, és közvetítik a közösségi alkotás örömét. Ezért is érdemes odafigyelni a fesztiválra. Teljes szabadság mentén alkotják meg a műveiket, azokat az előadásokat, amiket ők csinálnak, nincsen semmifajta kényszerítő logika a háttérben. Tehát teljes szabad alkotásról beszélhetünk, úgyhogy ilyen szempontból ez egy igazi unikális kikapcsolódás. De mondom, a sokszínűség jegyében mindenki a magáit meg tudja kapni ebben a 15 előadásos műsor folyamban, ami ebben a 4 napban itt Sopronban elkövetkezik. A Progress Fesztivál programjait jelképes összegű regisztrációs jegyekkel nézheti meg a közönség. A szervezők szándéka az, hogy a Sopronban első alkalommal megrendezett seregszemle gyökere tereszt majd, és az alternatív társulatok seregszemléje hagyományt teremt a leghűségesebb városban. Hétvégén ismét születinapok Sopronban. A soproni termelők portékái között már az idei borokat is megízlelhetik a vendégek. Pénteken a megnyitót követően látványpréselés színesíti a programot, de a látogatók számos zenei stílussal is találkozhatnak, és a gyermekprogramok sem maradnak el. Ha szeptember, akkor soproni születinapok. A rendezvény hagyományosan a születi időszak kezdő eseménye és a nyári turisztikai szezon búcsúztatása. A 3 napos programnak a várkerület ad otthont, idén először 2 színpad is várja a nagy közönséget. Nagyon népszerűek és nagyon látogatottak voltak ezek a rendezvények az elmúlt hónapok során, tehát mind a nyári időszakban, mind a bornapok, tehát a tapasztalat azt mutatta, hogy jó ez az új helyszín, és az a jobb, hogyha elhúzzuk egy kicsit a területet, ahol a közönség így jobban eloszlik, biztonságtechnikai okokból is, és talán a műsor szempontjából is talán élvezetesebb ez így, hogy akkor 2 színpad műsora között válogathat a közönség. A péntektől vasárnapig zajló rendezvényen színes programok várják az érdeklődőket és a látogatókat. Az elmaradhatatlan gyermekprogramok mellett néptánc műsor és számos könnyű zenei koncert is szórakoztatja majd a közönséget. Nagyon sok soproni produkcióval találkozhatunk, külön örömes számunkra, hogy a születi napokra újra visszatérnek városunkba ezek az együttesek. Sok olyan együttes van, ugye, akik országszerte jelen vannak fesztiválokon, és soproni kötődésűek, és hát a műfajokat érdemes talán inkább mondani, tehát néptánc, népzene, től kezdve a könnyűzenei műfajokon keresztül, jazzig bezárólag nagyon sokféle műsorból válogathat a közönség. A pendelyes együttes vonulásával indul a program pénteken,
5 órától kezdődően 6 órakor lesz a megnyitó, és vasárnap estig lesznek programok. A kora délutáni időpontokban pedig minden nap lesz gyerekeknek szóló tematikus program. Az idei évben útlezárásra nem kell számítani a szüreti napok programjai miatt. Az autósok zavartalanul közlekedhetnek majd a várkerület érintett szakaszain is. Idén is színes programokkal várja az érdeklődőket a hagyományőrző hétvége Bánfalván. A tradicionális búcsút már 1998 óta a Bánfalváért Baráti Kör Egyesület szervezi, régi szokások szerint, de igyekeznek megfelelni a mai kor kihívásainak is. A hagyományos programok mellett idén helytörténeti archív felvételeket is láthatnak az érdeklődők. Újdonságnak számít, hogy vasárnap horvát muzsikát játszó tamburások érkeznek Kópházáról. Ezek mellett a hagyományos istentisztelet és szentmise is az ünnep része. Az evangélikus emléktáblánál koszorút helyeznek el a Bánfalváért Baráti Kör Egyesület tagjai. A búcsú elmaradhatatlan része a bográcsos főzőverseny, ahol a helyiek főznek finomságokat. A héten kezdte meg felkészülését a Soproni Tigrisek kerekesszékes szakosztálya. A csapat a napokban egy rövid edzőtábor tart. A 8 fordulós kerekesszékes kosárlabda bajnokság október 2.-3. hetében indul. Tessék figyelni, olvasni a védelmet, megtanulni, és az az első, hogy blokkot adunk. Ha nincs blokk, nincs helyzet. Ezekkel a szavakkal hívta fel a figyelmet játékosainak Magyar András, a csapat edzője, akik a héten kezdték meg a felkészülést a kerekesszékes bajnokság idei évadára. Az első héten a tréner elképzelései szerint a játékosok újrajátékba lendülése a cél. A további időszakban heti 2 edzéssel folytatják a munkát. A felkészülés az a hétfői nappal kezdődött el. Jelen pillanatban egy 5 napos edzőtábort csinálunk, megpróbálunk mindenkit összehozni, vannak új játékosok, ismerkedjenek egymással, és gyakorlatilag most egy ilyen napi 2 edzéssel ezen a héten elindul a munka, a szakmai munka, és gyakorlatilag az azt követő héten heti 2 alkalommal fogunk edzéseket tartani, és hát lassan beindul a kerekesszékes szezon is. A kerekesszékes kosárlabda hosszú utat járt be Sopronban, hiszen a játékosok nagy része 4 évvel ezelőtt kezdett megismerkedni a játékkal. A kitartó munkát pedig tavaly egy kimagasló eredmény igazolta. Itt a játékosoknak a 90%-a nem kosárlabdázott, sőt, egyáltalán nem. Mindenkinek volt egy szakmája, mindenki valamivel foglalkozott gyakorlatilag. Most 4 év után jutottunk el addig, hogy kezd egy kicsit hasonlítani a kosárlabdára azoknak az embereknek a munkája, amit itt 4 éve tisztességesen elvégeznek. A keret a tavalyihoz képest több játékossal is bővült. Többek között egy kameruni kosaras érkezett Sopronba. A sportkedvelőinek azonban még várnia kell a bajnokság kezdetéig, hiszen október 2.-3. hetében indul a 8 fordulós szezon a kerekesszékes kosárlabdásoknak. Most megmutatjuk, milyen időjárás várható, majd érkezik a mozaik, amelynek vendége Kócán Péter, a ProKultúra Nonprofit Kft. Kulturális csoportvezetője lesz. Utána Építek című műsorunk következik. Kedves nézőink, Önök a Sopron Televízió csütörtöki híradóját látták. Műsorainkat megtalálhatják a sopronmedia.hu oldalon. Valamennyi munkatársam nevében köszönöm a figyelmet, viszontlátásra! Pénteken sok napsütésre számíthatunk, csapadék nem várható. A déli szél megélénkülhet. A hőmérséklet a legmelegebb órákban 21 és 26 fok között alakul.